és Geri még mindig nem tudja használni, ugyanis az én telefonom memóriája megtelt, de ezt a helyzetet is megoldottuk, ez az interaktív. Nos hát, akkor folytassuk a kedves hallgatóknak. Igen, talán itt a rádióban is el kellene ezt folytatni. Tehát akkor onnan folytatom, mert addig nem akartuk folytatni a rádiós felvételt sem. Én folytatom. Te folytatod, de előbb én folytatom azzal, tehát akkor a következő áldozat az én vagyok. A Nagy Rozsák Dávid, ugyebár Dávid, egy kis felvezetőt mondanék az ajándékodhoz. Szentségesség, mit csináltatok? Sokszor... Pontosabban ide mondom, hogy szentségesség, mit csináltatok? Ugye hát az interaktív plusz 18-hoz képest valamilyen erotikus dologgal készültünk neked, ugye ez a tárgyilagos része, és hát nem árulok el túl nagy dolgot, hogyha azt elmondom, hogy ez egy nagyon régi szlogen, nagyon sokszor elhangzott a műsorban, az újban és a régiben is. Nem. Impotencia? Viszont akkor Dávid megkérnélek, hogy valahogy próbálj meg kiforgolódni a székkel. Itt a kábel rengetegből. Várjál, mert akkor meg a mikrofonomat kellene vinni. Jó, jó. Hajjaj. Amire rá van tekeredve a fejhallgató is. Igen. Várjál. Technikai szünet, úgyse jó. Ide, ez adásban úgysem megy be, tehát... De, várjál. Igen. Igen. Ezért most mondanánk el a videót. Közben Forgó Eszter hátsóját veszem. Mindenképpen kihasználom ezt a pillanatot erre. Igen, ennél jobban nem tudok, ne haragudjatok, mert a fejhallgatónak jó, oké, akkor meg, akkor én Eszter cseréljünk helyet szerintem. És most nem menj oda. Igen, mit csináltok velem? Semmit, rádugrok. Nagyon csak 80 kiló vagyok, ne aggódj. Igen. Mit? Eszter. Te mit? Ezt nem mondod komolyan. Úristen, Eszter, ugye nem mondjátok komolyan. Azért mondjuk el ezt a hallgatóknak, hogy ez mi. Na, Eszter, ezt te adod át, ezt csak te beszélsz. Ez egy tüzes szamár, ugyebár a kacérmaraszról nagyon sokszor volt szó, ami egy tömhető házi állat. Akarom! És gondoljuk a kacérmalac elcsépet lenne, ezért a tüzes szamár mellett döntöttünk. Boldog karácsony, Dávid! Várjatok, köszönöm gyerekek, de várjatok, hogy a farkát kell felemelni, és akkor... Nem, a farka alatt van ez a... Aha. Szentségesség. Ugye szerintem ahogy a lyukba tolod, akkor ott megnyomod és akkor ebből. Jó, de össze ne nyomjuk meg, mert szerintem a rádió hallgatóknak ez elég zavaró lehet. Viszont azt el kell mondani, hogy ez a tüzes szamár hogy jöhetett. Azért régebben, még tavaly, amikor még ennek a műsornak az internetes teszt kiadása futott, akkor mi nagyon sokáig beszéltünk arról, hogy a kacérmalac az mennyire jó lehet, az egy ilyen szexelhető házi állat. Így van. Így van. És hát ez majdnem az. Igen, ez a tüzes szamár változat. Gyerekek. Én egyszerűen nem tudom, hogy lehet, hogy más pasi azt mondaná, hogy menjetek azért a picsába. Azért meg a kamerának is. Tehát, mosolyogjon. Azért ez mennyire jó. Igen. Ezért ez kifejezetten tetszik. Köszönöm, gyerekek. Boldog karácsonyt, és boldog karácsony, és akkor Eszternek én ezt átveszem, és akkor Geri innentől kezdve a maradványokat igen. Még. Tehát. Igen, de ugye nyugtassatok meg, ezt nekem nem kell megdugni adásra. Hát majd te eldöntöd, mit szeretnél vele csinálni. Ja, nem nyúlok most bele, de milyen anyaga van belül? Hát műanyag. Műanyag, akkor nem dugom meg. 1 liter síkosító kell hozzá. Tényleg? Hát ennyi elég szerintem. Szentségesség. Igen? No, tehát. Ezt kirakom dísznek. Biztos tudod, Dávid, hogy mivel jó ideje foglalkozom pszichológiával, nekem nagyon fontos az, hogy az embereket szembesítsem a hibáikkal, hiszen különben nem tudnak megváltozni. Most beleérted azt, hogy büdös vagyok, kicsi vagyok? Nem, ezek nem hibák, ezek adottságok, az adottságokon nyilván nem lehet változtatni, hibákkal, emberi hibákkal, tulajdonságokkal, viselkedésbeli dolgokkal. Igen. És én arra szeretnélek téged megkérni, hogy most lényegében egy görbetükröt fogsz kapni arról, hogy az utóbbi időben én milyen viselkedéses pszichológiai folyamatokat fedeztem fel nálad, és ennek érdekében mit tudsz megtenni ma este, hogy ezen változtathass. Remélem, hogy jó minőségben. Igyekeztem, nyilvánvalóan nekem, mivel nincsen ilyen rádiós gyönyörű programom, én az egyszerű parasztos módszerekkel dolgoztam, de azért bízom benne, hogy fogod hallani a lényeget, hogy arra kérlek meg, hogy indítsd el az anyagot, tedd fel először jó hangosra a hangerőt, és utána nyomd le a play-t, ami maga lesz számodra egy detonátor. Jó, rendben, oké, akkor ezt el fogjuk indítani, és akkor ezt meghallgatjuk. Ezt most azért mondtam így, mert akkor szintén, mint az előbb,
akkor ezt én most meghallgatom, reagálok rá, viszont ezt a rádióban akkor be fogjuk vágni. Tökéletes. Az, hogy megfelel? Teljesen. Maguknak? Hangot tegyen rá. Már tettem, ne És is sok hangerő kell rá? Bőven, legyen. Úgy jobban üt. Szerencsét. És nyomd rá a detonátort. Na, Jó barátnőd, így ismerős barátnőd már véleményezte, ő szerint ez egy tökéletes ajándék. Értem, Hogy amúgy indulhat. lesz Stellával egy kis beszélgetésem majd. Igen. Na, szóval, elindítom. induljon. Oké. Remélem a minőség is elfogadható lesz. Ez? Hello, Dávid! Már jó ideje figyellek. Mások szemében a szálkát keresed, miközben a magadéban a gerendát sem látod. Állandóan kritizálod munkatársaidat, akik a lelküket kiteszik azért, hogy boldog legyél. Belekötsz mindenbe, ami kifogásolható. Párkapcsolati tanácsadód homoszexuális humorába és női kollégád melleibe egyaránt. Szemébe veszed, hogy vannak dolgok, amikkel nem lehet változtatni, és kioktató módon hívod fel hiányosságaikra a figyelmüket, miközben még beszélni sem tudsz. Azt hiszed, a rádiózás segít neked abban, hogy normális emberi kapcsolataid legyenek. És ne. Ki kell, hogy ábrándítsak. Az egyetlen valaminek nevezhető szüleményed egy bárkapcsolat volt. Azt is egy részegcsapossal alakítottad ki, aki hajlandó volt elviselni folyamatos arroganciádat és követelőzésedet. Ez már olyannyira elkényelmesített, hogy túlsúlyosan egy forgószékből ülve vagy csak képes szemlélni a világot, és ítélkezel fiatal lányok felett, akik testüket kettelésből áruba bocsátsák. Eljött az ideje annak, hogy változtass a hozzáállásodon. Játszani akarok egyet. Ez fűri! Ma este kapsz egy lehetőséget arra, hogy elfogd azt az egeret a lakásban, ami jó ideje megkeseríti férfi szobatársad lelki életét. Figyelmeztetlek! Erre a feladatra csak az előtérben elhelyezett porszívót használhatod. Kezdődjön a játék! A Jigsaw-t röhögésbe akartam tenni, csak nem tudtam bevágni normális. Szerszélyezők gyerekek, ti nagyon betegek vagytok, de komolyan. Erről Eszter nem tudott Úristen. sajnos, mert pont egy olyan hete volt, amikor nagyon feszült. Igen, a sírós üvöltözős. Igen, kár, hogy a rádióhallgatók ezt nem hallották, hogy a háttérben én úgy voltam, hogy én tényleg, ha meg tudtam volna csinálni, a videó nézők azok látják, hogy itt körbe vagyok véve technikával, nem tudok hová leborulni, a legszívesebben így beborultam volna az egész technika elé, és úgy sírtam volna a röhögéstől. De elegem van, de pozitív értelemben. Geri, te egy barom vagy. Miért? De ez egyszer, ez vajó volt, gyerekek. Na, Komolyan. neki, akkor megy fel ez is YouTube-ra. Ez is megy fel YouTube-ra, és... Azért közben a szamarat bemutatnám megint. Kapnál a hónod alá, kérlek szépen, Add Dávid. ide, add ide. Ő ma este az áldozatom lesz. Ma már csak Úristen. egy bárkapcsolatra telik nekem. De itt van tényleg, a videó nézők, azok látják, YouTube-on meg fogják találni majd ezt az anyagot. És hát igen. Amúgy nincs jó illata, legalább valami női parfümmel befújhattátok volna. Sajnálom, majd a sikosító szaga elveszi a gumiszagot. De ez nagyon jó volt ez a hanganyag, és amúgy meg tényleg igazatok van abban, hogy állandóan basztatlak titeket, viszont annak van oka. Mert utálsz minket. Mert utálnak titeket. És akkor most így karácsony alkalmából mindketten ki vagytok És rúgva. igazából ki vagytok rúgva, igen. Köszönjük, megérted. Stílusosan adtuk a tudatodra ezt. Igen, És ez fontos. kifejezetten tetszik, hogy kedvesen adtátok, és nekem a közepénél esett le, hogy basszus, ez a fűrészből a zene. Okos vagy. Jó, hát sokan mondták, hogy nem az eszemért szeretnek. Nem, a melleidért. A melleim, Amit a fejeden hordasz. Mindig jó melleim De vannak, igen. egyébként a filmben is így volt, hogy mindig így köszönt, hogy hello valami, hello Mhm. John. Tehát Aha, mindig Hello, Dávid. hello. Ez nagyon tetszik. Ez jó. Jó. Ez nagyon bejött. Sajnos ezt az utolsó héten jutott eszembe, hogy
mondom ezt már, annyira gyűlik bennem, ezt most meg kell mondanom. Én tudom, hogy mi változott azért belőle. Eszterrel nem tudtam megbeszélni sajnos, mert nagyon nehéz. Szerintem, hogyha Geri hozzám szólt volna, én abban a pillanatban küldtem volna, hagyjál békén. Ja, én is erre számítottam, hogy ezt átküldenek, és azt mondja, hogy jó Geri, most hagyja ezekkel a fasságokkal, és akkor nem lett volna belőle semmi. Úgyhogy... 2 dolgot szeretnék megemlíteni. Egyik dolog az, hogy a fiatal lányok azért volt megemlítve az anyagban, mert egy műsorban én kikeltem magamból. Régebben is, most is, tehát több műsorban kikelek magamról, amikor a 13 évesekről van szó. Mert akkor mindig kikelve ordítom azt már a mikrofonba, hogy basszus, amit csinálnak, az már durva. Tisztelet a kivételnek, és ez akkor észrevettem, hogy Gerinek szöget ütött a fejébe. Eléggé. Az nagyon, és a másik pedig az, hogy itt a saját stúdiómba, ami igazából minden csak nem stúdió, viszont hát úgy még az a jó, hogy a többi adást azt nem itt rögzítjük. De az ilyen külön kiadásokat én szeretem ezeket családias. Az ilyen külön kiadásokat itt szoktuk megcsinálni, mert sokkal családiasabb az egésznek a hangulata, nem az a rádió stúdió illata van és szaga van az egész. Főleg miután egy műanyag szamarat ide behoztunk. Hát jobb, mintha egy élő, tehát igen. Elég érezni egyébként a műanyag szagot. Igen. Tehát ezt el kell mondani, hogy itt viszont sok szokott lenni az egér, mert a fűtőtesten bejön, és valószínűleg itt erre céloztatok, ugyebár. Enyhén szólva, igen. Igen, és a porszívó pedig arra a célzás, hogy amikor egy egeret felporszívóztunk. Az állatvédőknek mondanám, hogy ez csak egy vicc. Na hát, kedves hallgatók és videónézők, mert ugye közben forog a videó. Megint elmegyünk egy picit. Megint egy kis technikai szünet, egy kis készülődés, ugyebár jön Lázár Gergely. Viszont még előtte gyorsan el kell, hogy mondjam a rádió hallgató kedvéért, hogy ez az interaktív erotikus kiadásának a karácsonyi külön kiadása, ahol egymást ajándékozzuk meg egy külön helyszínen, egyedi technikával, egyedi dolgokkal. Ez biztos. És mindezeket megosztjuk veletek. És ezt itt a kedvenc rádiótokban érdemes velünk maradni, mert egy olyan korszakalkotó dolgot csinálunk itt most a kedvenc rádiótokban, amit kevés helyen lehet hallani. Tehát még egyszer mondanám, ez az interaktív erotikus kiadásának a karácsonyi külön kiadása, Forgó Eszterrel, Lázár Gergellyel, akire mutatok közben is nem próbálsz tudom, mutatni, van. igen. Igen, valamint jó magammal, Rozsek Dáviddal, akin van 2 mell a fején. Szóval igen, hamarosan jövünk vissza, a következő órában is tartsatok velünk. Jaj, rendesen, már kezdett Gyerekek, én ezt még egyszer meg akarom hallgatni.